Szokott színházba járni? Igen, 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 igen. És miről nézne előadást, ha tehetné? A kivándorlókról, kivándorlásról, kivándorlásról. Miről nézne szívesen előadást? A kivándorlásról, a kivándorlásról, kivándorlásról. A kivándorlásról, kivándorlásról, a kivándorlásról. Kivándor. Böngészed a világtérképet, esetleg akkor tényleg kiszúrod ezt a kis szigetet itt Európa közepén. De, és közben meg én ezért senkit nem hibáztatok, vagy senkit nem okolok, de szörnyű érzés volt New Yorkban, hogy mindent előről kéne kezdeni. Tehát, hogy ott igazából nincs hazád, ha kint vagy New Yorkban, akkor, mert senkinek nem számít semmit. Tehát nincs, nem tudom azt mondani, hogy én onnan jöttem, hanem egy senki vagyok. És az is borzasztó, hogy nem ismerik Cseh Tamást. Nem tudják New Yorkban ki az a Cseh Tamás. Ennek az országnak a kedvenc elfoglaltsága évszázadok óta, hogy elüldözi az embereit. Bocs, csak a bátyámmal skype-oltam. Nem, ő most ki van Stockholmban. Nem, az úgy volt, hogy tavaly kiment 3 hónapra Erasmusszal, és olyan jól érezte magát, és őt is annyira megszerették, hogy visszament. Szerintem most egy darabig kimaradt Svédországban. Egészen más kép vannak ott kalibrálva az emberek, hogy ilyen, mint hogy mindenki olyan nyájas, olyan szélesen jókedvű és olyan modorossá válik ez a derű. 20 éves voltam, amikor kimentem Berlinbe egy szál bőröndel, mert nem éreztem itthon jól magamat, és egy kicsit ki akartam szellőztetni a fejem és világot látni. Valamit sikerült kiépítenem, de összehasonlíthatatlan az itthonnal kapcsolatban. A hazafiság, a hazafias érzés, a nemzeti tradíció kigúnyolása egyként ösztönzik az elégedetleneket a kivándorlásra. És mindenki tisztában van azzal a bénultsággal, melyet a kivándorlás nemzeteink testében előidéz. Honfitársaink gyakran elfelejtik, milyen erkölcsi kötelességeik vannak a hazájukkal és a családjukkal szemben. És nem lehet felébreszteni bennük azt az erkölcsi érzést, aminek visszatartó ereje volna. Az európai ki- és bevándorlás politika hiányosságainak rendezése tehát közös európai érdek. Szerintem egy egészséges ösztön, hogy most innen megyek, vagy most itt tovább nem maradok. Hogy tényleg, ha azt vesszük, hogy mondjuk hány török étterem van a körúton, vagy hány kínai étterem a város különböző pontjain, akkor azért azt kell, hogy mondjam, hogy valaki Magyarországot is választja hazájául a saját országával szemben. Szóval erre meg szerintem lehetünk büszkék. Nem csak a fiatalok mennek külföldre, hanem mindenki. Tehát, hogy szerintem így egyre több mindenki kezd el reménykedni abban, hogy külföldön jó. De hogy ez nem, szerintem attól súlyos ez a kérdéskör, mert nem csak a fiatalokat érinti, hanem minden generációt. Tudja, hogy a magyarországi középiskolások hány százaléka vallott, úgyhogy egészen biztosan a hazájában élné az életét? Megmondom, 39%-a. És ugyanez a 39% mondta azt, hogy nem vállalnak külföldi munkát, és nem telepedne oda tartósan. Azért ez elég szörnyű, nem? Azért ebben egyetértettünk. És kérem, a válaszadók körülbelül mondjuk az 1/3 vallott úgy, hogy külföldön telepedne le. És további 31% még nem döntött a kérdésben. Azt hiszem, hogy nekem hatványozottan nehéz dolgom van, mert ugye a magyar nyelvvel foglalkozom közvetve, és nagyon érdekes, hogy például azt szerettem, a Muzik című előadást csináltuk, és ott nagyon sok nyelven meg kellett szólalni, és azt kedveltem, hogy ezeket így el lehetett sajátítani, hogy egy görög tájszólást, vagy nyelvjárást el lehetett sajátítani. Ugyanakkor viszont azt érzem, sokszor, még akkor is, ha angolul kell megszólalnom, pedig van nyelvvizsgám,
hogy nagyon keresem a szavakat. Tehát egyrészt kijöttem a gyakorlatból, másrészt meg, hogy nem esik jól valójában idegen nyelven beszélni, és sokszor a magyarral is olyan csehül állok. Apukám már elmúlt 50 és amikor kiment Hongkongba, egyrészt kapott egy ilyen munkalehetőséget, egy állást kapott egy egyetemen, és szerintem az ő életében ez egy olyan időszak volt, hogy egyszerűen muszáj volt levegőváltozásra adni a fejét. Vagyis a levegőváltozásra volt szüksége, mert hogy megkeresse magát. Szerintem neki volt egy ilyen szakmai oldala is ennek a dolognak, meg egy teljesen emberi, ilyen magánélet is. A bátyám munkalehetőséget kapott Svédországba Roy Andersson filmrendező mellett, mint operatőr. Nem tudom, hogy mi lett volna vele. Ez rögtön az egyetem befejezése után. Nem tudom, hogy milyen munkája lenne itthon, de biztos, hogy nem ilyen szintű, hogy egy rendezőnek az első embere lesz. Az öcsém kiment Londonba egy egyetemre, a húgom pedig érettség után, mint önkéntes Izraelben dolgozott. Eddig is csak miattad maradtam, de most már nem bírom tovább. 156 000 forint a fizetésem, ehhez jön hozzá 4 forint 20 féle ügyeleti díj, ügyeletenként 800 beteggel. A betegek is belém törlik a lábukat, meg az orvosok is, közben kiszerű harcokat folytatok a proffal. Pontosan így fogok 20 év múlva bánni a fiatal generáció, amit most velünk. Meg minden kormányváltásnál jön egy egészségügyi koncepcióváltás. Ez nem lehet évrészre elviselni. Akkor is tudtad még mielőtt jelentkeztél volna az egyetemre. A fizetésembe bele van kalkulálva a paraszolvencia. Az 50-es évek óta így van. A pincér, a fodrász meg az orvos borra való. Ez az, amit én nem bírok zsigerileg elviselni. Egy szülésnél meg tudok magyarázni, az ember feláldozza a szabad idejét meg a szabadságot, de hogy 3 gyerekes családanyák petefészek rákkal, politikok tűzkoljanak a zsebembe, azért ez nem normális. Én magam nagyon rosszul éreztem magam, 10 napot, mindössze 10 napot töltöttem New Yorkban, és annyira szégyenteljes érzés volt az, hogy ha valakivel elkezdek társalogni, akkor megemlítem azt, hogy Magyarország, és hogy Europe, de tehát, hogy körülbelül valami az közép, vagy az már ilyen, ja, szláv. Ha én elmegyek egyszer külföldre, akkor nem színészként szeretnék ott dolgozni, az biztos. Miért nem színészként? Mert magyarul én magyarul szeretek játszani. Jó, biztos az, hogyha jobban tudnék nyelveket, mint amennyire tudok, akkor ebben könnyebben tudnék gondolkodni, de valahogy az így nincs előttem, hogy most külföldön letelepedni, szép lassan kapcsolatokat kiépíteni, és majd 10-15 év után, hát ha... Na akkor itt van egy kis kenyér, jó? Erőre kap tőle. Das Brot. Das Brot. Jó. Sag mal. Das Brot. Csak harapjon már bele. Ich hab keinen Hunger. Mi? Hier geht's, nix rein. Verstehst du? Hogy fáj a foga? Hab keinen Hunger. Szerintem a fiatalok körében részben dívik egyfajta ilyen fanyalgó hozzáállás vagy attitűd, hogy hát ez az ország nyilvánvalóan élhetetlen, és akkor ezt itt azonnyomban el kell hagyni, és hogy odakint még a mosogatás is szimpatikusabb, vagy valahogy ilyen vadregényesebb, még egy felszolgálni, vagy takarítani, vagy mosogatni. Na, nézd mama, kik vannak ezen a képen? Ő kicsoda? Dávid. Igen. Hol van a Dávid? Stockholmban. És ő? Falkó. Igen. Hol van? Dániában. Judit. Igen. Hol van? San Franciscóban. És ez a nagysegű fiú, ez ki? Az az anyukám. Visszafordulnak, mert azt érzik, hogy egyáltalán nincsen perspektíva, és nem tudnak egyről a kettőre lépni, és valójában az ottani körülményekhez képest hiába több a pénz, de úgyse jó, tehát szerintem embere válogatja, hogy ahány ember, annyi történet.